az első fél időben ugyan nem csak az utolsó percben alakult ki nagy különbség, de azért úgy tűnt, hogy a csapat kontroll alatt tartotta a mérkőzést. Így éreztem is a kispadról? Természetesen így éreztem, de nem tudom, hogy hol van az a szabály, hogy a dán csapata, amely svéd és dán válogatottakból áll, és az elmúlt években világban is és olimpiai és Európában érmekkel játszik, hogy nekünk vezetnünk kell, ezt nem tudom, hol van leírva. Én azt tudom, hogy egy dán csapat ellen nagyon konzekvensen, nagyon nehéz kézilabdázni, mert nagyon jó kézilabda filozófiával rendelkezni. Miben volt jobb ma az MKB Veszprém, mint a Szilkeborg? Csapat öt dologban volt. Jobb közösséget alkotott, jobban védekezett, jobban támadott és kontrollat tartotta végig a mérkőzést. Ugye két mérkőzésből megvan két győzelem, a Kilc ellen sokan féltették önöket. Számított erre, hogy ez összejöhet? Mi arra készülünk, hogy minden mérkőzést a Veszprémi klub javára megnyerjük, ezért dolgozunk. Következő az Atlético Madrid lesz, arra is úgy kell készülni, hogy győzni megyünk Madridba, függetlenül attól, hogy ez egy nagyon erős BL döntős csapat.